Mondtam már ezerszer, a foci a szent dolog. Sziasztok! Én Szilva vagyok, a Panelproletár. Üdvözlök titeket a csatornámon. Most pedig egy vadi új rovattal fogok nektek itt jelentkezni, vagyis inkább beindultok egy vadi új rovatot, ami nem mással fog foglalkozni, mint a világ legnépszerűbb és a világ egyik legjobb sportjával, magyarul a futballal fogok itt foglalkozni. Nagyhatalmas taktikai elemzéseket, meg nagyon ilyen bonyolult dolgokat így ne várjatok tőlem, ez mindössze szimplán szurkolói szemmel lesz esetelve vagy kielemezve, nevezhetjük ezt elemzésnek. Lesznek kielemezve a futballmeccsek, amiket én általában megtekintek, így azon a héten, hogyha lesz rá időm. Természetesen szeretnék foglalkozni mind magyar futballal, mind pedig nemzetközi futballal is, mert ilyen mindkét részen vannak kedvenc csapataim. Tehát akkor kezdjük a legelső adásunkat el, és foglalkozunk is egyből hazai futballal, mivel 2 csapat is játszott a héten mérkőzést nemzetközi kupasorozatokba, tehát most ezek a mérkőzések fognak következni. Legelsőnek foglalkozzunk annak a városnak a csapatával, ahol élek, tehát Győrnek a csapatával, az Etóval, aki a héten, vagyis tegnap konferencia liga selejtezőt játszott Bécs városában, a Rapid Wien ellen, ahol a mérkőzést elnézve, hát van együnk annyiban, hogy a legelső mérkőzésen, amit tehát itthon játszottunk Győrben, az odavágom, hát ilyen csodaszámban menő lehet ez a győzelem igazából, mert hogy a visszavágón hát nagyon kijött a 2 csapat közti különbség. Igaz, a Győr az próbálkozott folyamatosan, de igazából veszélyes támadásokat nem nagyon tudott végrehajtani, már ami kapura veszélyes lett volna és gólhelyzet lett volna. Próbálkozott tisztességesen és becsületesen próbálkozott az Etó, de hát az a helyzet, hogy így ez ennyire tellett. De innen is annyit tudok mondani, hogy az Etó ahhoz képest, hogy pár évvel ezelőtt még az volt a legnagyobb cél, hogy valahogy kimozduljon az NB2-nek a középmezőnyéből, és valahogy valamilyen csoda folytán feljusson az NB1-ben. Az is ilyen nagyhatalmas célnek és államnak tűnt. Most ahhoz képest, hogy konferencia liga selejtezőt tudott játszani, és eljutott idáig, hogy majdnem feljusson a főtáblára. Becsülendő, de az a helyzet, hogy ez még ennek a csapatnak nem ez a szint. Hétvégén a Nyíregyháza ellen játszanak, gondolom, hogy tudnak majd javítani, mivel Nyíregyháza a szülővárosom, legutóbbi fordulóban sikeresen kikapott 4-1-re hazai pályán az ősi rivális Diósgyőr ellen, szóval itt tudnak amúgy valamit javítani így a hétközi bukta után, bár ez semmi szégyenkezni valója nem kell, hogy legyen a Győrnek, abszolút becsülendő dolog, amit elértek, ahhoz képest, hogy pár év ezelőtt hogy álltak. Jó utolján szerintem a Győr, szép futit játszanak magyar viszonylatban, hát majd jövőre meglátjuk, hogy mi lesz ebből, de az idén sajnos nem jött össze. Másik magyar csapat természetesen a Ferencváros lesz, már ezt így mondhatjuk így természetesen, mivel 7. éve zsinórban kijutnak egy európai kupasorozatnak a főtáblájára. Tehát a Karabag elleni selejtezőnél is már biztosítva volt az Európa Liga helyezés, mármint az Európai Ligai főtáblán való részvétel, és a Karabag elleni meccsen, mármint a hazain, amit néztem is, teljes hosszában meg tudtam nézni. Hát megmondom az őszintét, én ott szerintem ez a BL főtáblára jutás igazából azon a mérkőzésen úszott el, mivel szerintem az első fél idő után én úgy voltam vele, hogy így házat, kocsit, asszonyt, ja, azt mondja, hogy nincs kocsi se, ház, az sincs, na mindegy. Mindent fölraktam volna arra, hogy így Fradi simán tovább jut, megvan a BL főtábla, 1-0-ás vezetéssel vonultak el a félidőre. Hát a második félidőben meg egy teljesen más csapat jött vissza, és hát ők ki is kaptak 3-1-re. Nem értettem, hogy mi történt a csapattal a félidőben, de hát ugye meg lehet, hogy az is kicsikét nyomott így a meccsnek a képére, hogy a ötvös, ugye sérülés miatt így kiesett a középpályáról. Hát ez nem tudom, hogy mennyire befolyásolta a mérkőzést, de az a helyzet, hogy kikaptak 3-1-re, nagyon simán, teljesen más csapat vonult ki a második félidőre, és jött a visszavágó Azerbajdzsánban. Hát ami egész jól indult, bár tegyük hozzá, hogy a meccsből csak az utolsó pár percet láttam, mert úgy értem haza a munkából.
a mérkőzést góllal kezdtük, tehát meg volt minden remény, de utána kaptunk 2 darab olyan gólt is, ami szerintem tökre elkerülhető lett volna, bár tegyük hozzá, hogy majdnem gólvonalig ki lett játszva így ez a 2 gól, de utána Varga 11-esével visszajöttünk egy kicsikét a meccsbe, ki tudtunk egyenlíteni, és utána Tóth Alexnak a zseniális szabadrugás góljába pedig úgymond visszajött a remény, hogy még talán lehet esély a hosszabbításra. Aztán Vargának még a meccs vége előtt volt egy hatalmas helyzete, amit ugye fejelt egyet a kapura, de azt kivédte a kapus, és a másikat pedig már ilyen estében fölé lőtte, de hát ez most sajnos ilyen. Nem igazán tudtunk mi ez, nem igazán tudott, úgy látszik a Ferencváros ezt így visszahozni a sírból ezt a meccset, pedig nagyon nagyot küzdöttek, és nagyon nagy elánnal nyomultak végig a meccsen. Hatalmas küzdés volt, de sajnos ez nem jött össze, de Európa Liga főtáblán viszont fent leszünk így úgymond így a Fradi képviseletében a magyar csapat is. Hát mondjuk tegyük hozzá, hogy a sorsolást elnézve, hát ezek elég kemény ellenfelek lesznek. Ugye a 8-ból körülbelül 6-nak a csapatértéke az jóval drágább, mint a Fradié. Nem írnám le a Fradit, bármilyen fajta meglepetésre képesek lehetünk. Ugye én nagyhatalmas odafigyeléssel várom majd a meccset, szurkolni fogok a csapatnak, amelyik meccset tudom, azt így meg fogom nézni, és hát várjuk az őszt, Fradi az újból Európa Liga főtáblás, aztán majd kiderül, hogy mi lesz ebből. Viszont jövő héten már kezdődnek a világbajnoki selejtezők Európában, meg szerintem a világon mindenhol, ugyanis 2 hétre válogatott szünetre vonulnak a bajnokságok, és ez ügyben Magyarország is megkezdi a világbajnoki selejtező csoportköreit. Legelsőnek 6-án, 18:45-től Írországba idegenbe látogatunk. Ott fogunk megmérkőzni az ír csapattal. 9-én pedig, amit tudok is megnézni, és meg is fogok nézni. A 6. meccset azt valószínűleg nem fogom tudni megnézni, mert munkában leszek, tehát nem nagyon lesz rá alkalmam, de a 9. meccset, amit Portugália ellen fogunk vívni, hát én megmondom őszintén, amúgy, hogyha a pótselejtező is összejön, így a csapatnak az is csodaszáma fog menni, de hogy elnézem a válogatott legutóbbi meccseit, tehát nem igazán már nekünk esünk itt kijutni a világbajnokságra, de ne legyen nekem igazam, jussunk ki a világbajnokságra, de pótselejtezővel kijutnánk, az amúgy hatalmas élmény lenne, és végre megérném én is azt majdnem 40 évesen, hogy magyar csapat világbajnokságon van, és nem csak ilyen legendákat hallok így a idősebb emberektől, hogy régen, amikor mi kijutottunk a világbajnokságokra, és ott komoly tényezők voltunk. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Természetesen szurkolni fogok a magyar válogatottnak, és ugye a portugál elleni meccset meg tudom nézni, és arról a következő adásban valószínűleg fogok is beszélni. Most pedig emezzünk egy kicsit nemzetközi vizekre, nem amiről beszélni, hiszen jön a nemzetközileg, vagyis a külföldi kedvenc csapatomnak a úgymond ilyen teljesítménynek én azt nem mondanám, de valamit ott próbálkoztok ott a szerda este csinálni, ez pedig nem másról lesz szó, mint iszok egy előtt egy kis vizet, mert ugye ez kell lesz nekem itt így, mert amúgy sokat fogok erre most pofázni, mert ez amúgy nagyon szíven ütött ez az egész dolog, mégpedig a Manchester Unitedról. Most a Manchester United, amit tavaly leművelt a bajnokságban, meg úgy mindenhol kb. Azt tudom elmondani, hogy így hát ugyanott folytatja, ahol tavaly. Az Arsenal elleni mérkőzést így, abból csak így utolsó 20 percet láttam, akkor még teljesen bizakodó voltam, főleg, hogy megnéztem egy ilyen hosszabb összefoglalót velük kapcsolatban, hát ilyen hatalmas ilyen izé volt, hogy fú, mint a végre talán fociznánk ebbe az évben. Hát a Fulham ellenét nem láttam, viszont azt megnéztem összefoglalóba, ott már látszottak a problémák, hogy hát így lehet, hogy itt azért ez így nem lesz megint egyszerű történet idén, és akkor eljött a szerda este, Liga Kupa meccs, Carabao Cup, pontosabban így a nevén, így a hivatalos nevén ez a kupasorozat így Anglián belül, ami ugye elvileg arra lenne kitalálva, hogy itt a csapatok amúgy ilyen fiatal feltörekvő tehetségnek adnának lehetőséget, hogy tudjanak bemutatkozni. Általában ezt így a negyed döntőknél már mindenki elfejt, aztán a gála kezdővel áll fel az összes ilyen nagyobb csapat, főleg a Premier League csapatok.
bár meg szokott esni azt, hogy ott is általában fiatalok játszanak, és hát ugye így is tette a Manchester United, mivel a negyedosztályú Grimsby ellen játszott, vagy Grimsby, vagy nem tudom már, az a lényeg, hogy azon ellen a csapat ellen játszottunk, aki, hogyha látta valaki az Agyas és Agyatlan című zseniális vígjátékot Sacha Baron Cohen és Mark Strong főszereplésével, hatalmas a film, azt amúgy ajánlom mindenkinek, hogy nézze meg, így teljesen így széjjel rögöd rajta az agyarat, annyira kemény. Na, annak a városnak a futballcsapatával játszottunk, akik olyan negyedosztályban vitézkednek, és hát nem sikerült megverni őket, sőt, kiejtettek minket a ligakupából, és hát itt lenne egy-két megjegyzésem ezzel kapcsolatban. Most annyit így legelőre elárulok nektek, hogy itt ilyen baráti Facebook csoportokban, az egyiknél ilyen Manchester United szurkolókkal van egy ilyen közös ilyen Facebook csoport, Facebook Messenger csoportunk, meg van még a baráti Messenger csoportunk, hát ahol én kifejtettem a véleményemet erről az egészről, ami aznap este történt. Hát az a helyzet, hogy politikai korrektnek azt abszolút nem lehet nevezni azt a fajta véleményemet, és itt is most nektek azt így elárom, hogy itt én hatalmas erőfeszítésekben leszek az ügyben, hogy így ne tiltassam ki magamat ezzel a videóval örök életre a YouTube-ról, mert az a helyzet, hogy amit én ott lenyomtam, hát az így nem lenne abszolút YouTube kompatibilis, szóval megpróbálom magamat úgy összeszedni, meg úgy fogalmazni, hogy ebből ne legyen probléma. Higgyétek el, ez most nekem nagyon nagy feladat lesz. Legelsőnek kezdjük a főbűnössel, és abszolút a főbűnbakkal, mert abszolút nem tudok semmi más rá mondani, meg legszívesebben azt kívánnám, hogy eltakarodna innen már valami máshova, tök mindegy, hova menjen, ahol akar, még én kajaként adok vele pénzt is, hogy eligazoljon innen, mert már egyszerűen annyira így a agyérgölcs kerülget vele kapcsolatban, nem másról van szó, mint André Onanáról. Most akkor nézzük is meg akkor szerintem így a 2 darab gólt, hogy akkor miről is van szó, és utána ezt így kezdjük el kielemezni. Green has done well. Gardner, Burns is ready to seek advantage from the situation. Vernon! A glorious moment for Grimsby Town! Well, they've not heard a noise like this at Blundell Park for a long time. Well, this gantry is shaking. I think this whole stand is shaking by its foundations, because what a moment they've just witnessed. That's been a sign of this first half, being aggressive, getting the ball. And what about the space that Burnham's got on the left side of the box there? And he's got the freedom of it. Frederiksen can't get across, and you can't say they don't deserve this. It's Evans at the moment. Could be interesting, and Onana's in big trouble, and it's going to be forced in. Warren, the former Manchester United trainee, and on the banks of the Humber, Manchester United all at sea. What on earth happened there? Well, it's car crash TV as far as Manchester United and Onana are concerned. Never looked like claiming this ball or getting 2 fists on it. I mean, it's schoolboy stuff, really. They were practicing defending these kind of balls into the box before the match, but if you decide to come, you've got to get it as a keeper. És akkor kezdjük a legelső gólnak a úgymond elemzésével. Itt amikor már összefutottak így egymással a 2 középpályás Ugarte és Maino, hát akkor így már néztem, hogy így mondom, te jó Isten, meg amúgy már vigyorogtam magam, hogy ebből gól lesz. Ebből gól lesz, és hát be is jött a jóslatom, és nagyon jó, látjátok ezt a Onana, ezt így a rövid bekapta. Általában ezt értelmes, meg normális profi kapus, mivel ő nem az, már nekem akár jöttek nyugodtan statisztikákkal, nekem ez nem számít annak, mert ez akkora hibákat véd a csávó, hogy ez valami hihetetlen.
Na, visszatérve a gólra, rövidre kapja általában, ez profi kapusok, még értem, és a kapusok ezeket amúgy kiszokták itt tolni, így nem nagyon szoktak oda kapni gólokat, meg hogyha kapsz is, akkor hát általában, hogyha valaki focizott már életében, csak így haveri társasággal is, hogyha így kap gólt, akkor általában még a baráti társaság is leülheti a haját, hogy amúgy bazd meg, rövidre kaptál gólt, és akkor most így a csávó, ez így profi kapusnak számít. Na minden, jó van, de oké, ez ne legyen az ő hibája, csak ilyen félig, meddig, oké. De utána látjátok a következőt így a beadásnál. A csávónak vagy nincsen térérzéke, vagy így abszolút nem tudja felmérni a helyzetet, de most itt ő ahogy kirohant, meg ahogy ívelődött befele a labdát, most amúgy kettő között mekkora különbség van, meg most így nem értem, most azért, mert most ő tedibe vert ott valamelyik játékost is, akkor így konkrétan így már azt veszi észre a csávó, hogy a háta mögött zajlik az akció. Most ez az ember olyan hibákat véd, hogyha te azt megcsinálod, mondjuk U14 edzésen körülbelül megcsinálod ezt körülbelül 3-szor, akkor így valószínű, hogy oda megy hozzád az edző, és akkor elbeszélget veled, hogy így jó, oké, hogy szeretsz focizni, kisfiam, meg ilyenek, de lehet, hogy neked egy új posztot kéne keresni, mert ez valószínű, hogy ez neked nem fog menni, ez a kapus poszt. Hát ő ennek ellenére itt van ennél a klubnál, és ő jelenleg most így ilyen kezdő státuszban van, vagy ezen a meccsen kezdett, bár mondjuk a Baindir se jobb szóval, mert az is olyan hibákat védett, hogy te jó Isten. Így nem tudom, így a Arsenal elleni meccsen is adta az ötösön belül mindenkit fel kellene borítani a kapusnak, meg nem tudom, hogy ki akarta öklözni, azt így oda esett az Arsenal védő elé, és akkor hát körülbelül sima dolga volt az egészben. Nekem az a problémám, hogy most ebben a csapatban olyanok védtek annó, mint Peter Schmeichel, vagy Van der Sar, de még Dehát is tudnám mondani, mert Dehának is voltak amúgy potyái, meg ő sokat hibázott, de azért nem voltak ekkora kapitális hibák, amiket így nézed, és akkor Istenem, miért kell nekünk ezzel szemben? De hogy ezzel kapcsolatban még azt mondom, még a klubnál is, hogy így most így nézegetem a közösségi médiát, és már a szurkolók saját magukon röhögnek, hogy ennek a szarcsapatnak drukkolnak, mert nem tudok más mondani erre, mert ez egy szarcsapat, ez most így, nem tudom, itt most lehet, hogy jönni ilyen történelme, meg hasonlók, meg ilyenek, de ez egy pontosan mutatom még egyszer, negyedosztályú csapat ellen történt a kiesés a ligakupából. Itt a Grimsby-nek a szurkolói szerintem nagy részben csak azért jöttek ki, hogy lássanak egy nagy csapatot így abba a városba, hogy így meg tudják így nézni a meccset, és el tudják mondani, hogy kint voltak olyan nagy csapat ellen, és ők szerintem az álmunkban nem gondolták, hogy ők ki fogják ejteni a Manchester United-et. Hát a meccset elnézve, meg a 11-es párbajt is, amit ott leműveltünk, hát így, nem tudom most így, amúgy így, nem tudom, de így, ez amúgy nálam rekord, mert még most jön majd a harmadik forduló, holnapi napon lesz így a Burnley elleni Premier League forduló, a harmadik forduló, és így már a harmadik fordulóra eljutottam oda, hogy igazából én, hogyha mit tudom, hogyha úgy van, akkor én nem nézem a meccset, mert egyszerűen már felesleges. Meg minek? Most komolyan most így nem látom, hogy mit szeretne ez a csapat csinálni, meg hogy mit szeretnének a játékosok is, meg az edzőt se látom, hogy most így mi a terve ezzel az egészen, mert most ez így konkrétan egy halottat rugdosunk, hogy keljen már fel a földről. Egyrészt 2 kérdésem lenne így a csapattal kapcsolatban. 1. Ki lesz a kapus? Nem most az, hogy most meg akarunk venni valami belga gyereket a Royal Antwerpenből, most így nem tudom, hogy mennyivel leszünk előrébb, meg most így a belga ligából igazolni a Premier League-be, hát így ezt nem tartom életbiztosításnak, hogyha most ő lesz ott, igen, meg ott lesz a 600 éves Tom Heaton, meg ott van még a 2 lepke király az Andriónál, meg a Baindir, és akkor most mi ez a 4 ember, hogyha le tudjuk egyáltalán igazolni, mert ugye hétfőig tudunk igazolni, mert az átigazolási politikák is olyan volt megint a nyáron, hogy megint ilyen húzamonába kezdtünk, hogy itt kifizet, mennyibe kerül az Embeuma, és akkor ennyibe, hát mi ennyit nem szeretnénk kifizetni, és akkor ment 40 napig körülbelül a húzamona, és a végén leraktuk azt az összeget, amit legelőször kért a Brentford, és így ezzel is elbasztunk egy csomó időt az átigazolási piacon, és így
nem tudom, így most így ott volt a Donnarumma is, akit simán meg lehetett volna venni, 25 millióért, mert ugye a belga gyereket meg 20 millióért akarjuk megvenni, csak hát ugye őt nem vettük meg, mert ugye drága, nagy a fizetési igénye, de érted, ez egy Donnarumma. Donnarumma, B1 győztes csávó, amúgy Paris Saint-Germain-nel most menjen. Jó, igaz, hogy ő általában minden klubjánál ilyen pár évet bír ki, aztán mindenkivel összebassza a patkót, aztán lelép angolosan, de hát akkor is most így a Donnarumma, meg az Onanát így összevetve, hát jó, oké, a Donnarumma nem olyan ügyes lábba, mondjuk a Andrew Onana is tök mindegy, most ügyes lábba, hogyha minden egyes labda beesik a hóna alatt, a csávó az legalább tud védeni, Onana meg ahogy elnézem, kurvára nem tud védeni, szóval így egyrészt az, hogy ki lesz a kapus, kettő meg ki fog szűrni a középpályán. Meg így, komolyan most az, hogy be van oda rakva a Bruno Fernandes, aki amúgy eredetileg irányító középpályás, és akkor most ő ott vissza van mondva a védekező középpályásnak, és akkor van mellette még a 600 éves Casemiro, ott van az Ugárta, aki hát elnézve így inkább hagyjuk az egészet, és akkor vagy van még ott van a Kobe Mainoo is, aki, hát őt meg inkább hagyjuk, mert őt sem minősíteném semmilyen fajta, minősítettem amúgy privátban a csávót, eléggé kemény jelzőkkel, de hát őnek is inkább csak az arca nagy, mint a tudása, szóval egy abszolút ilyen kiábrányító az egész, és én nem tudom, hogy most ettől a szezontól is mit várjak, mert amit kértem, amit megnéztek a Manchester United-es szezon összefoglalóba, vagy ilyen szezonelemzésbe, vagy ilyen szezonértékelőbe pontosabban, én ott annyit kértem, hogy legalább kezdjünk már el valami focira hasonlító dolgot csinálni, de hát, hogy elnézem, az se lesz meg idén. Szóval én abszolút így, én nem tudom, én amúgy most, amit fogok mondani, az biztos, hogy nagyon sok embernek nem fog tetszeni, de van olyan, amikor az ember már olyan szinten van, hogy így már általában ezt ilyen függőségeknél szokták így alkalmazni, hogy ilyen sok terápiát kell alkalmazni. Én úgy vagyok vele, hogy szerintem essünk ki a Championship-be, és akkor egyrészt lép az összes pénzért senki házi, aki van a csapat körül. Mert itt a nagy része a játékosnak azért van itt, mert ezek a hülyék aláírtak mindenfajta fizetési igényt, még a Redcliffe-ék előtt, ezt így simán aláírták ezeket a fizetési igényeket. Ezek eltűnnének a picsába, meg lehetne nulláról építkezni az egészet. Na most így itt van a nyáron is az, hogy elmegy a Bruno Fernandes, mert ugye a szaudiak eléggé érdeklődő királyt, és akkor még voltak ilyen szurkolói dolgok, vagy ilyen vélemények, hogy na hát végül is, ha kapnánk érte 200 milliót, akkor el tudna menni, és akkor talán tudnék érte menni. Hát emberek, örüljetek, hogy az ember itt maradt. Na most, ha megnéztétek ezt a meccset, és az első fél időben ült a padon a Bruno Fernandes, és konkrétan ő 2-0-ra vezetett a negyedosztályi Grimsby, és most így ahogy beállt a második fél időben, hirtelen tudtunk 2 gólt rúgni. De hogyha ez csávó nélkül konkrétan egy forintot nem ér ez a Manchester United, és akkor még itt valaki azon volt, hogy hát egyszerűbb lenne neki elmennie. Hát még jó, hogy nem ment el, mert konkrétan semmit nem érünk nélküle. De tényleg, meg azt szerintem kiesnek a Championship-ből, még akkor is maradna, mert van annyira elkötelezett, meg lojális csávó, hogy így itt maradna ebbe a szar csapatba, amúgy így, nem tudom, és itt el fogja kótyavetjélni itt a legszebb éveit ebbe a szar tengerbe, ami itt van, mert nem tudok más mondani. Mert nem, egyszerűen semmit nem lehet csinálni, velünk van tele az egész közösségi média, rajtunk röhög mindenki, mondjuk én is röhögök magunkon, mert abszolút más nem tudok csinálni, mert az nagyon régen túl vagyok esve, hogy most én depressziós legyek a Manchester United miatt. Erről csináltam egy mémet, amúgy most itt még régebben, de újra gyártottam, mert nem találtam sehol, és hát körülbelül ennyit tudok elmutatni, hogy Manchester United ez alkalmazza itt így, hogy ez jellemzi igazából. Tessék, nézzétek meg, ide berakom nektek. Igen, ez a Manchester United Sir Alex Ferguson idejében és Sir Alex Ferguson után. Jelenleg ez van. Én támogatom, hogy essünk ki a Championship-ben, akkor mindent nulláról tudunk kezdeni, és akkor eltakarodnak el, hogy mint ahogy mondtam, ez a sok pénzért senki házi, és akkor talán majd tudunk valamit építeni, mert hogyha ez így marad, hát így én nem tudom, de az hogy a meccset elnéző, nekünk még a Premier League is kemény, de szóval lehet, hogy még össze fog nekünk ez így jönni, hogy így ki fogunk esni a picsába, de hát igazából nekünk szerintem erre van szükségünk, de hogyha nem, hát akkor cáfoljon rám az élet, de én ezek után is semmi mást, semmit nem várok el az idei szezontól. Egyszerűen már nem érdekel a Manchester United annyira, hogy így én ezen felbaszódjak.
irány a Championship gyerekek, azt akkor talán tudunk újra tényleg felépíteni egy klubot úgy, hogy nulláról kezdünk, és akkor van valami koncepció, mert ez, ami itt van, ez abszolút nem, ez így semmire nem való. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, kicsikét lehet, hogy ilyen fura volt, mert legelsőleg csináltam aztán egy ilyen ugyanilyen nevezzük nulladik adásnak, így próbálkozok ezzel a fajta műfajét, hogy itt ilyen focival is foglalkozzak, megnézzük majd, hogy mi fog ebből kisülni, legelső adásnak ilyen biztos, hogy vannak benne hibák, meg így fog ez majd fejlődni, mert ugyan a megmondó blogban is azért már sokkal jobban mennek így a dolgok, mint a legelején mentek, nézzétek el nekem a hibámat, ugye továbbra is tudtok támogatni a Donebly oldalon, berakom a leírásba a linkeket. Köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek a videómat. Szokásul szeretném tőletek kérni, like, komment és megosztás. Találkozunk legközelebb is. Nézzétek addig jó foci meccseket, a hétvégén Manchester United meccset ne nézzetek, nézzetek magyar bajnoki, nézzetek Premier League fordulót, meg a Bundesligát, szériát, La Ligát, minden nézzetek, csak ne nézzetek Manchester United-et, bármelyik csapatnak nézzétek a meccseit. Én lehet, hogy meg fogom nézni a Burnley ellenét, bár nem tudom, hogy mit várják el ettől a csapattól, de attól függetlenül köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, találkozunk legközelebb, sziasztok!